A múzeum fő utcai épületében gyűltek össze a tudományos konferencia résztvevői, hogy közösen ismerjék meg gróf Zichy Jenő sokrétű személyiségét, és elevenítsék fel gazdag életművét. A Világpolgár szülőföldjén címet kapta a tanácskozás, ez is Székesfehérvárhoz és a megyéhez való kötődését fejezi ki. Székesfehérvár és Fehérvár megye fontosnak tartja azt, hogy ápolja Zichy Jenő emlékét, és hogyha végigtekintünk az elmúlt egy hónap három fontos rendezvényén, nevezetesen a Zichy kiállítás, majd a Zichy Jenő szobornak, mellszobornak a felavatásán, a róla elnevezett Zichy ligetben, ennek a programsorozatnak, ennek a megemlékezés sorozatnak azt hiszem, hogy a mai tudományos konferencia méltán állít emléket. Az iparfejlesztő, kultúrapártoló és keletrajongó egykori országgyűlési képviselő sok még ma is látható emléket hagyott maga után. Ő kezdeményezte a Vörös Marti szobor felállítását, a Fehérvári Színház építését, megvásárolta a nevét viselő ligetben álló zenepavilont, és több emléktábla kihelyezése is gróf Zichy Jenő nevéhez fűződik. Ez az ötlőféle pavilon, ez egy öntött vas pavilon, és Zichy Jenő hát saját pénztárcájában nyúlt, amikor ezt meg kellett vásárolni, mi legyen vele a kiállítás lebontása után, hát vásároljak meg a város számára, és oda ajándékozta erre a célra, hogy ez köztéren álljon. A konferencián a dualizmus korszakának Székesfehérvárját és Fejér megyéjét bemutató levéltárigazgató Csurgai Horváth József szerint gróf Zichy Jenő születésének 175. évfordulója jó alkalom arra is, hogy a gyűjteményekben eddig még rejtve maradt adatok és információk felszínre kerüljenek. Olyan sok színű tevékenységet folytatok, gondolok én itt a Kelet kutatásaira is, hogy a műemlékek országos ideiglenes bizottságában betöltött elnöki szerepére, amelyek valóban feltáratlanok voltak, illetve a feltárások én úgy gondolom csak most kezdődik meg igazándiból. A gróf Zichy Jenő életútjának dokumentumait, valamint gyűjteményének néhány darabját bemutató kiállítás Zichy Expedíció címmel decemberig látogatható a Megyeház utca 17 szám alatt.